Hát drága honfitársaim, azért ez nem akármi volt ez a vádbeszéd. Na ez a vádbeszéd jusson el minden ember lelkébe, arra a mélységre, ahol már alkalmas arra, hogy olyan döntést hozzon, amelynek a vége az, hogy végre felszabaduljon ez a több sebből vérzett magyar nemzet, a benne élő honfitársaink, a gyerekek, és még a meg nem született gyermekek is biztonságba születhessenek. Én arra gondolok, hogy most ezt abban nem szabad nekünk hagyni. Én úgy érzem, hogy a szellem kiszabadult a palackból. Ezt már nem lehet visszatolni. Én arra kérem most kedves honfitársamat, Tibor barátomat, hogy szóljon ő is néhány szót a magyar nemzethez. Igaz, hogy itt nem vagyunk olyan sokan, mint amilyen sokan kellene, hogy legyen, de tudom, hogy lelkileg, érzelmileg több millió ember itt van velünk. Tessék, Tiborom! Üdvözlök mindenkit! Hát én a napokban történt tapasztalatokról fogok megint beszélni, mint mindig. Tehát az, hogy megtámadják az embereknek az egzisztenciáját évek óta, főleg azok, akik belekeveredtek ebbe a deviza förmedvénybe, azt nagyon jól tudjuk. De most már különböző eszközöket és különböző nagyon furmányos dolgokat is kifundáltak ellenünk. Itt van például a Mészáros Lőrincnek, ugye, a különböző polipjainak az ága, ami utolért minket. Ugye mindenkinek kell áramot használni, fűteni valamivel, főleg gázzal, és a Lőrinc rátette a kezét erre az ágazatra is. Ugye az MVM az ő tulajdona. És elkezdődött egy olyan háború, aminek én is az áldozata vagyok, mert megtapasztaltam, hogy a két különböző cég különböző módon működik, egymásra mutogatva egyszerűen kifosztják a magyar állampolgárokat, és olyan helyzetbe hozzák, hogy a végén végrehajtásig is elmehet a dolog, és ha van mögötte egy ilyen deviza altatott hitele, ami nincs rendesen fizetve, akkor a bank rögtön ugrik, és kivágja a házából. Hogy történik ez? Én is kaptam tavasszal egy úgynevezett okos órát, aminek van egy aranyos kis antennája, és különböző adatokat lehet bele küldeni rádión keresztül. És ezzel visszaélnek, ugyanis ezeket az órákat úgy lehet vezérelni, hogy plusz energiát mutasson, bármit. Nekem még az automatáimat is le tudták oldani vele távvezérelve, mert én a Facebookon erről beszéltem, és fél órán belül nem volt áramom. És biztos, hogy nem véletlenül nem volt fél óráig áramom, állandóan levágta az óra a saját biztosítékjait. Elkezdtem úgy védekezni, hogy persze bejártam a szolgáltatóhoz panaszkodni, föltelepítettem egy órát, egy almérőt a házon belül, és percre pontosan egy hónapig kimértem, hogy melyik óra mit mutat. Nekem egy hónap alatt 400 kilowattot nyaltak bele az automata órába. 400 kilowattot. A nyár közepére 7000 kilowatt volt benne, és most kaptam egy 350 000 forintos részletesen felbontott, tehát havonta utólagos számlát, mert az az aranyos, hogy direkt nem is küldenek számlát. Bejársz a szolgáltatóhoz, nem küldik a számlát, fölhalmozódik a tartozásod, és ha nem tudod elintézni a részletfizetést, akkor vagy bajba, vagy ha egyáltalán nem tudsz fizetni valami miatt ekkora összegeket. És szerintem a magyar családoknak nincsenek tartalékai. Az átlag magyarok el vannak szegényítve, és ezzel a bűnténnyel, ezzel a lopással, amit végrehajtanak a lakosság ellen, mert nagyon jól tudják, hogy a házakat el kell valahogy venni, meg a lakásokat. És ott vagyunk, hogy itt van a 630, ami megmenthetne minket, és azt akadályozzák, a kúria hatáskörön kívül hoz olyan jogegységit, amivel megakadályozzák, hogy ezt normálisan meg lehessen csinálni, mellette a lakosságot egy ilyen bűnöző módszerrel belelökik az árokba. Felháborító, hogy ezzel ellen nem lehet semmit tenni, pedig ez egy tiszta bűntény, bizonyítható.
Egyszerű lopás. Lopnak tőlünk, pénzt lopnak tőlünk, szolgáltatás hiányában lopnak pénzt tőlünk. És nem tudjuk bebizonyítani, mert nem hagyják. Volt egy tüntetés a múlt héten az MVM-nél, ott voltunk, és sajnos nem jött senki. Volt színpad, minden szépen meg volt csinálva, én a hangosítást fölraktam, egyszerűen fizikai érdeklődés nem volt. Nem értettük, hogy miért 25 000 embernél több van a csoportban, aki ilyen kár ér, kisebb-nagyobb kár. Mindegyiknek ugyanilyen okos órája van. Én elhatároztam, hogy erről a legközelebbi alkalommal fogok beszélni, hát itt most köszönöm az alkalmat, hogy beszélhetek róla. Azon kívül bírósági ügyek. Azt tapasztalom, hogy a végrehajtás felfüggesztését elfelejtették, mint kötelező lépést, hogyha valaki egy ügyet elkezd intézni a bíróságon, és bead bármilyen beadványt, akár a közjegyzőnél, akár a bíróság különböző fokozatain, a végrehajtást fel kell függeszteni. Nem függesztik föl. Ketté válik a dolog, és nagyon jól tudják, hogy a végrehajtók most, hogy fölpörgött az esemény, és félnek a választástól, ránk rontanak, és közben mindenféle végrehajtási cselekményt jogellenesen elvégeznek, mert a végrehajtás felfüggesztés nincs meg, és ők ezzel visszaélnek és megcsinálják. És mi történik akkor? Hiába nyerek a bíróságon, már végrehajtottak, és az árverés megtörténik, kint vagyok a házamból. És ez a módszer, hogyha a bíróságra elmegyünk, akkor a polgári per, ami védelme minket, lehet, hogy meg is nyerjük egészen a kúriáig, és a másik oldalon pedig kiraknak minket. Úgyhogy ne üljetek a seggeteken, mert mindenféle módszerrel arra akarnak rávenni titeket, hogy hagyjátok el a lakásotokat, a házatokat, és hagyjátok el a hazátokat. Ki akarnak minket innen írtani, ki akarnak innen minket pakolni? Ébredjetek már föl! Isten áldjon titeket!